Megszokhattátok már különböző filmjeimből, hogy imádom a vadvízi horgászatot, csatornákat, holtágakat, egyéb nagy tavakat, tározókat, viszont legalább annyira kedvelem az olyan helyeket, magántavakat, ahol különleges halakra horgászhatok, és ezeket a halakat reális cél egy rövidebb horgászaton is becserkészni. Pont ez a változatosság adja a különlegességét is annak a helyszínnek, ahol most vagyok, ami nem más, mint a bajai Megafish horgásztavak. Ennek a tónak is a kuriózuma a benne lévő hatalmas halak, hiszen foghatunk itt nagytestű pontyokat, amurokat, és hát különféle tokféléket, lénai tokot, vágótokot, fehér tokot, illetve hát vizát, ami a személyes trófea listámon is előkelő helyen szerepel. Nagyon vágyom ezekre a bombaerős, igazi őskövületekre. Tehát nem kevesebbről fog szólni ez a késő őszi horgászat, mint ezeknek a különleges halaknak a horgászatáról. Úgy gondolom, érdemes lesz velünk tartani, vágjunk is bele. Nem véletlen beszéltem többes számban, hiszen erre a horgászatra nem egyedül érkeztem. Pucz Tomi barátommal terveztük már el korábbi tél folyamán, hogy egy tokhalas pecát mindenképp szeretnénk. Tomi most elsősorban a kamera túloldalán tevékenykedik, de reméljük, hogy mindkettőnknek jut szép hal ezen a horgászaton is. A felszereléseket összeraktuk, így nincs más hátra, mint megcsalizni a horogelőkéket és a végszerelékeket a helyükre juttatni, majd jöhetnek a halak. Reggeli frissítés után konkrétan 2 perccel érkezett egy komótos kapás. Tokok eddig így masszatolva kaptak, ejtegette, húzogatta. Ez viszont szépen kihúzta és lassan elballagott vele. Ez a távolabbi bot volt. Így a túlsó parttól visszább egy ilyen 15-20 méterre egészen kihúztam most oda. Egyébként mondták, hogy sok nagy testű tokot és pontyot ott fognak. És ebben a szép napos időben én is úgy gondoltam, hogy oda a szélvízbe kicsit kimerészkednek ezek a nagy testű halak is. És hát sokat nem kellett várni a kapásra. Most pedig egy bitangóriással küzdök, többször megmutatta magát. Hát 2 opció van szerintem, vagy viza, vagy egy nagy fehér tok. De én előbbire tippelek. Nagyon szépen dolgozik ez a bot, amit használok. Kaiwo Long Range a Black Edition szériából, 3,9 méteres. Hihetetlen, hogy mennyire könnyű, de ugyanakkor mennyire rugalmas, és milyen erőtartalékok vannak. Nem véletlen hoztam erre a tokhalas pecára ezt a botot. Egyszerűen nincs ellenfele.
Azt a jó életben. Ó, azám, víza. Nem is kicsi. Hú, de jó őket fogni. Hatalmas élmény. Egy halfaj van, amit eddig fogtam, és hozzáfogható, az a harcsa. Semmi más. Itt a part előtt már azt hinni az ember, hogy közel a vége, de még korán sincs. Még itt is kavarnak egy 10 percet legalább. Nagyon erős halak. Kiváltképp ebben a hideg vízben. Igazán elemükben vannak. És ilyenkor nagyon indokolt a 0,55-ös Strong Leader Line, amit kötelező is használni itt, hiszen ahogy a testére tekeredik a zsinór, a vértjeivel könnyedén elnyesheti a vékonyabbat, sőt még ezt is, tehát reméljük nem így végződik az akció. A főzsinór az 0,37-es Max Motion Real Black. Nagyon elégedett vagyok ezzel a zsinórral. Itt is hozza a kötelezőt. Az orsó az pedig a jól bevált BC 10.000. Itt van már a stég előtt ez a gyönyörű szép viza, és a szokásostól eltérően nem merítéssel zárul az akció, hanem össze kell dolgoznunk Puctomi barátommal, ugyanis ezeket a halakat szigorúan egy nagyméretű mérlegelő segítségével lehet kivenni, vagyis hát belevezetni, és minden a vízben zajlik. Fotózás, videózás, úgyhogy innen folytatjuk. Íme nyerő csali kombináció, egy 20-as Monster Magnum, tónhal szúnyoglárva, illetve egy Sea Monster Pop-Up 14 mm méret, és egy 4-es szakál nélküli crank horog. Sima, egyszerű, csomómentes kötés, és tökéletes akadás volt, látjátok ez is. Íme teljes pompájában. Nézzétek! Már luszolja alá a lányulak. Hátul keresek rajta egy fogást, és itt van őkelme. A hossza az durván ilyen 135 cm. Ez alapján egyébként a tógazda pontosan meg is tudja mondani a súlyát. Úgyhogy nem szokás őket itt mérni. De csodálatos hal. Mivel a fotózás, videózást a vízben végezzük, így a hal nagyon hamar előre kap. Sőt, már menne is. Célszerű egyenesben tartani. Pont erre hullámzik. Kicsit átjárja az oxigén a kopoltyúját. Lehet érezni a halon, hogy mikor menne már, és akkor egyszerűen elengedjük. Előbb már szökött volna. Ciao. Nagyon kedves meghívásra érkeztünk ide a Megafish halőrházba, ugyanis István meghívott minket egy hamisítatlan bajai halászlére, úgyhogy lássuk, hogy készül. Szia István! Szerbusz Péter! Beharangoztam, hogy talán egy jó halászlét teszünk így ebédre. Kicsit mesélsz róla bővebben? Bízom benne, hogy sikerülni is fog, de hát ez nálunk elég gyakran megtörténik. A bajai halászlé az szinte heti szinten főzésre kerül, és hát itt Baján gyerekkorunk óta belénk ivódik a hal szeretete, és hát a
halászlé szeretete is. Mi is imádjuk a halat, nem csak fogni, hanem fogyasztani is, bár megmondom az őszintét, hogy az utóbbi időben egész keveset eszek, de hát pedig gyerekkoromban szinte hetente ettünk, amikor még nagypapám élt, fogtuk együtt a halakat, és mi is ezt a klasszik bajai halászlét főztük, és imádtam. De kérlek, mutasd be, hogy te hogy készíted. Be fogom mutatni, de előtte még annyit elmondanék, hogy nálunk Baján a gyerekek úgy kezdik a halevést, hogy a szülők természetesen kiszálkázzák nekik, amikor olyan korba érnek a gyerekek, hogy már halat is tudnak enni. Kiszálkázzák nekik annyira, hogy maradjon benne egy-két kicsi szálka. És amikor megkapják az első falatokat, halfalatokat, akkor megkérik a szülők a gyerekeket, hogy keressék meg a szájukba a szálkát. És amikor ez megtörténik, akkor a szülő nagyon megdicséri a gyereket. És innentől kezdve már keresni fogja a gyerek a szálkát a szájába, és nem fog egy rossz élmény maradni. Nem lesz egy rossz élmény. Azért, mert a szálka a torkának adta. Érdekes. Tehát tanulságos. Abszolút. És hát ezek szerint működik is. Abszolút. Mi is így kezdtük, az én gyerekeimet is így tanítottam meg halat enni. Nem semmi. Úgyhogy ezt talán mindenhol el kéne, hogy terjedjen, és több halat fogyasztanának a magyarok. Igen, teljesen egyetértek én is ezzel. Minél korábban, annál jobb, ha megismerkednek a kis lurkók is a halászlével. De szerintem megjött a kedvünk is hozzá. Úgyhogy én is azt gondolom, úgyhogy kezdjünk is bele akkor a halászlé készítésébe. Oké, hajrá! Megtörtént az előkészítés, most ráakasztjuk a bográcsot a szolgafára, ami cseresznyefából készült. Van, aki úgy gondolja, hogy a jó bajai halászlé hab alatt fő. Én nem teljesen értek ezzel egyet, de az nagyon fontos, hogy zubogjon az a halászlé, és nagyon határozottan forjon. Elkészült a bajai mestermű, köszönjük szépen Istvánnak. Finoman szólva is alig várjuk már, hogy megkóstoljuk. Összefutott a nyál a szánkban már így a főzés közben. Ezek az illatok, amiket még a kamerán keresztül nem tudunk átadni, de valami eszméletlen. Úgyhogy kóstoljuk meg, és ami jó hír, hogy ez a lehetőség, hogy ilyen finomságot egyetek itt a Megafish partján, bárki számára adott, aki horgászatot, illetve szállást foglalt itt, hiszen István megfőzi nektek, és megkóstolhatjátok ti is ezt az igazi bajai halászlét. Akkor jó étvágyat kívánok magunknak!
Egy óvatos kapásnak emeltem be. Itt az esti órákban. Hát elég szépen beleállt a bot, nagyon kíváncsi leszek. Nem merném rámondani, hogy tokhal. Bár most elkezdett keménykedni, de akár még egy jó pontra is jók vagyunk. De valószínű tok lesz. Érdekes már, akkor ráemeltem, akkor viszonylag könnyedén így jött. Lehet most vette észre, hogy baj van. Aha. Hát ez nem pont. Lassan, komótosan oldal az jobbra. 4-es állás fele. Kicsit keményebben kell fogni. Nem menjen át a másik szektorba, ne zavarjuk a szomszéd horgászokat. Nem győzöm elégszer dicsérni, hogy milyen jó ezzel a bottal fárasztani. Nagyon könnyű, nagyon erős, de abszolút élvezetes a fárasztás. És nem csak az ilyen matuzsálemeket, hanem egy kisebb pontyot is, vagy amúrt nagyon bomba élmény kivenni ezzel a bottal. Közeledik ellenfelünk. Kíváncsi vagyok, hogy kivel küzdök. Csali választás is nagyon jól sikerült. Sorra adja a szebbnél szebb halakat ez a felkínálás. Sea Monster Pop-Up, Monster Magnum 20-as méretben. Hú, mekkorát ütött. Még ebben a 10 fokos vízben is azért dolgozik, oldódik ez a Monster Csali. Ebben a hideg vízben azért elemükben vannak. Egyébként tök jó a vízminőség is. Jól érzik magukat a halak. Ha nem így lenne, nem így küzdenének. Ilyenkor számít sokat, hogy a felszerelés minden eleme összhangban legyen. Jók legyenek a kapcsok, vagyis a kapocs, a kötés, a horog. Mert itt bizony könnyen lehet gyenge pont, ami nem fér bele. Az eső is rázendített, mondjuk nem tudom miből, meg csillagos az ég, de egy nem hétköznapi csata zajlik. Nem taknyoskodok pedig a hallal, de azért észszerű keretek közt fárasztom. Ráérünk. Majd elfárad. Ez a hideg víz azért otthonos neki. Könnyedén úszkál, kihasználva erejét. Tapasztaltam itt a vízfárasztások során, hogy nagy mellúszóinak segítségével úgy oda tapad a mederhez, mint egy gátdugó, mint egy harcsa. Nehéz őket irányítgatni. Aztán gondol egyet, és így megindul. Aha. Ott az ormánya. Merre megy, Tomi? Fú, mekkora! Ez hatalmas. Tomi. Sikeresen zárult az akció. Fú,
nagyon kemény harcos volt. Mondjuk az eddigi összes hal nagyon jó erőben volt, de ez azért más kategória, egy ekkora viza. Te nyerő csali. Mekkora ez a száj? Ökölnyi. És egy szakál nélküli horog egy ennyivel konkrétan kiakasztható. Nagyon szépen dolgozik a Magnum csali ebben az irdatlan hideg vízben is. És ezzel a pop-uppal tökéletes kombináció. Semmi flick-flak, egyszerű csomómentes kötés, egy kis befordító, kettes horog, rövid előke, ezt tudja. Kaptunk egy jó tanácsot is, tokok farkát ne nagyon fogjuk, rengeteg idegvégződés van, ideg. Úgyhogy itt a mellúszó alatt, illetve itt a két hasi úszó közt próbálom megemelni ezt a pompás halat. Hát ez biztos, hogy szerintem 40 feletti. Nagyon zsivány példány. Hú! Olyan érdes a bőre, mint a smirgli. Nem is tudom, mihez hasonlítható. Rendesen szétkarcolja a bőrömet. Megmérjük a víz teljes hosszát. Aha. 165. Az mondjuk nem gyenge. 165 cm. Hát, szerintem ez a 40-50 közti súlya nem lőttünk mellé. Én azt gondolom, hogy közelebb van az 50-hez, mint a 40-hez. Ahogy emelgettem, én is úgy gondolom. Na nézzük, Peti. Mutassuk meg. Teljes pompában. Azt a mindenit. Azért így könnyebb tartani, mint Mint egyedül mi? Egy fokkal könnyebb. Ez brutális viza. Fú, nagyon Nem örülök csoda, neki. hogy ilyen nagyot küzdött. Jó volt megfogni, nagyon Gratulálok. nagy élmény. Nagyon ügyes. Fogjunk még. Nagyon szépen köszönjük, hogy meglátogattál, Viza úr. Nagyon nagy élmény volt veled találkozni. Itt az ideje, hogy hazamenj a cimborákhoz. Nézd, milyen szépen erőteljesen elúszik. Köszönöm az élményt. Bemutatnám azt a felszerelést, amit erre a nagy tokhalas pecára összeállítottam, illetve hogy milyen szempontok szerint. Mivel behúzós módszerrel horgáztunk, bár nagyon fontos volt a parti fárasztások során, hogy egy kellően hosszú, rugalmas, de erős bot legyen a kezembe, így a Black Edition Kaivo Long Range 3,9 méteres botot hoztam. Ez nagyon bombán helytált, hozzá tökéletesen passzoló Black Edition BC10 orsó, dobján 0.37-es Max Motion Real Black zsinór, nagyon fontos, és a tó szabályzatának teljes mértékben megfelel ez a zsinórvastagság, és nektek is azt ajánlom, hogy legalább 0.35-ös zsinórral készüljetek, illetve nagyon-nagyon fontos, hogy az előtét zsinort használjátok, hiszen kötelező is az itteni halak védelme érdekében, hiszen a tokok testét a vértek borítják, melyek olyanok, mint a penge, könnyedén elvágják a főzsinort, ezért kell legalább egy 0.55-ös Max Motion Strong Leaderline. Megmutatnám azt az egyszerű végszereléket, melyet oly nagy sikerrel alkalmaztunk itt a horgászaton. Leadcore-t nem lehet használni ezen a vízen, de nem is indokolja semmi, így egy egyszerű inline-omos végszereléket mutatok nektek. Egy 113 g-os nesolmot használtam, nagyon tetszik ennek az ólomnak a kialakítása. A gyorskapocsba egy 12 cm-es horogelőkét akasztottam, egy nagyon egyszerű csomómentes kötés, lépésről lépésre egy bevonatos horogelőke zsinór, a Korda Dark Matter 25 librás tökéletes.
Fontos bevonatos zsinór véleményem szerint, hiszen ez is egy plusz védelmet biztosít a fárasztások során. Egy 2-es méretű kránk horog. Nagyon fontos, hogy csak szakál nélküli horog engedélyezett ezen a vizen. Én szeretek még ilyen egyszerű kötéseknél is használni egy befordítót, illetve, amint láthatjátok, az oly nagyon bevált hóember felkínálás. Ezt is bemutatom részletesen. Újfent egy gyenge ejtős kapásra emeltem be, és hát már borítékolható, ha ilyen kapás van, akkor egy viza küzd a horgon. Láttam már a halat. Most is egy vizával küzdünk. És bizony ő se lesz pici. Hú, mekkora. Nem lehet megunni ezeknek a halaknak a fárasztását. Nagyon jó erőben van ő is. Fú. Igen, agresszívan rázza magát. Az előtét zsinór az elengedhetetlen az ilyen közelharcok során. Így is szinte minden akció után újat kell kötni. Konkrétan fárasztom a vizet, és a másik boton is kapás. Ilyenkor leengedi, kicsit vár, ha minden jól megy, akkor elindul vele. Ahogy mondtam, elhúzza. Dupla kapás. Ebben a borús, kellemetlen időben is étvágyuknál vannak a vizák. Nagy örömünkre. És hát a csali választás az parádésra sikeredett. Hiszen ez a tonhal szúnyoglárva Magnum Boiling ebben a jéghideg vízben is nagyon szépen dolgozik, és azonnal felhívja a környéken portyázó vizáknak a figyelmét. Kikönnyítve egy pop-uppal pedig behörpintik, és tökéletes alsóakadással fogjuk őket. Hát ez is egy 30 feletti viza. Lenyűgöző. Kicsit ilyen kékes a háta, ilyen piszkos fehér színe van. Nagyon vagány hal. És menne. Már vissza. Így a virgont. Hát ezen a pecán dupla kapásnak még nem örülhettünk, de ennek is eljött az ideje. És ahogy láthattátok, Peti egy gyönyörű vizát mutathatott nektek. És a bolosbot horgán lévő ellenféllel most nekem van szerencsém megküzdeni. Ahogy itt egy picit megérezte ezt a partközeli kis és sekélyedő részt, nyomott azonnal egy hátraarcot, és mint a gőzmozdony úgy indult el visszafelé. Abban szinte teljesen biztos vagyok, hogy ez is valamilyen tok. Az, hogy viza, azt nem tudom. De láttuk az előbb, hogy csapott ott egyet az óriási testével. Hát én nem fárasztok egy lazafékkel, de egy-egy alkalommal, amikor ezt is így képes meghúzni, azért még mindig meg tudok lepődni rajta, hogy milyen elementáris erejük van ezeknek a halaknak. Mindegyik valahogy a nádast próbálja megcélozni. Hát egy pár nádszálat, meg levelet már megnyírtak itt a líder zsinórjaink. Nyomja föl a buborékokat. Akár csak egy harcsa. De ez is jelzi, hogy már fárad.
óriási fehér test. Amikor a hal már így szinte tűri azt, hogy fölhúzzuk a felszínre és megtartsuk ott, ezen a ponton ugrunk bele a melles csizmába, és mászunk be a vízbe, hogy aztán az úszó mérlegelőbe bele tudjuk vezetni. Mert ugye ezeket a halakat nem csak hogy tilos, de semmi értelme nem volna megmeríteni se. Nos hát így, amikor már nagyjából kezelhető módon elfáradt, szépen belevezetjük ebbe a nagyméretű úszó mérlegelőbe. Az egyik felén kicsit fölhúzom a cipzárt, hogyha esetleg megiramodik, akkor az orrával ne tudjon utat találni, és kibújni a másik oldalán. Egy picit a hátát is, és így már biztonságosan eltárolható erre a kicsi időre, ameddig megmutatom nektek. Érdemes megnézni, ezért ez egy XXL-es méretű óriási mérlegelő, és végigéri. Ez a gyönyörű, csontos fejű, üvegorrú viza. Mutatok egy érdekességet, amire mi is csak néhány hal megfogása után jöttünk rá, hogy miért van. A vizának ez a hegyes orra koszos. Tehát konkrétan ezek a sötét foltok azért kerülnek rá, mert fárasztás közben megpróbálja vele fúrni magát a mederbe, és szó szerint ezzel a nyárs orral így beleáll, ezzel is megnehezítve a dolgunkat, és próbálva szabadulni a horoktól. Az egyszer biztos, hogy ezek a halak az utolsó erejükig küzdenek, és mindent elkövetnek azért, hogy ők nyerjenek a fárasztás végén. Csodálatos egy hal. És egy nagyon nemes ellenfél. Fantasztikus érzés ezeknek a halaknak a horgászata. És ilyen fárasztások végén ilyen gyönyörűséget kézben tartani. Ahogy mondtam, nagyon előre kapott már. Engedem is útjára. Hadd menjen. Csodálatos. Ejtsünk pár szót arról is, hogy milyen igényes és ízléses környezetben lehet itt horgászni, hiszen itt a család apraja nagyja, a legkisebbtől a legnagyobbig jól érezheti magát. Nagyon patika kis házak várják az ideérkezőket, mind a 4 helyen, melyek bizony tök jól fel vannak szerelve, hiszen van benne hűtő, mikro, egy ízléses kis fürdőrészleg, illetve kényelmes ágyak. Itt a teraszon asztal, paddal, kisebb szék, nagyobb szék, külön egy ilyen különálló kis helység, ahol akár lehet a felszerelést tárolni, mint például a táskáinkat, illetve ott is van egy kis asztalka székkel, akár csalizni, és hát egy tök jó nagy stég, ahol kényelmesen elférnek a botjaink. Ismét is fárasztás zajlik, és azt gondolom, hogy nem túlzok azzal, ha azt mondom, hogy számomra ennek a horgászatnak az abszolút csúcs fárasztása. Legalább egy fél órája küzdök ezzel a hallal, és egy cseppet sem gyenge fékkel vagy kézzel terhelem, és mégis ennyi idő eltelt ellenére még a fejét sem tudtam fölhúzni. Egyszer már itt volt balra a nádas előtt, vagy éppen itt a stég előtti 15-20 méteres szakaszon, és csapott a
farkával, akkor láttunk egy kis részletet a testéből. Én nagyon úgy érzem, hogy ez ismét az új rekordom. Azt megemlíteném még, hogy ennek a halnak a kapását megelőzően éppen néhány szép természeti vágóképet igyekeztem elkészíteni, amikor Peti kiabált, hogy kapása van, és rohantam át hozzá, ő már javába fárasztotta a vizáját, mert hogy ő is azt fogott, ami egyébként ott pihen az úszó mérlegelőben azóta. Viszont abban a pillanatban, amikor ideértem a stégre, és elkezdtem volna a fárasztását megörökíteni, elcsavarta a másik botot is. És ott van. Jézusom! Óriási nagy cápaszerű fehér test. Elképesztő, hogy van benne ennyi erő. Még most is. Csali ott pirít a szája szélén. Neki is, mint sok másik társának korábban. Ez a Sea Monster Pop-Up és a Monster Magnum kombó. Verhetetlen ezen a késő őszi túrán. Peti! Az üvegorrúak gyülekezete. Hát ez egy tényleg hihetetlen horgászat. Na Peti, azt gondolom eljött az ideje. Ezt a két monstrumot útjukra engedjük. Hihetetlen látvány. Nagyon szépek. Ennyi már lenne. Én is, elég előre van. Erőre kapott. Peti! Ez rohadt jó volt. Hát ilyen pecát bármikor. Kicsit lehetne hidegebb. Ja. Az itteni sikeres tokhalhorgászat egyik alapja az etetésben rejlik, melynek a legegyszerűbb és legpontosabb és az egyik leghatékonyabb módja az az etetőhajóval történő etetés, illetve későbbiekben horgászat. Minden horgásznak, illetve minden helyhez jár naponta 2 ilyen vödör pellet, melyben 2 méretű pellet található, egy kisebb méretű, illetve nagyobb. Imádják az itteni halak, érdemes ezt etetni, illetve hát kötelező is. A nagyobb méret, ami ebben a kis vödörkében található, az pedig csalizásra is tökéletesen alkalmas. Meg is mutatom, hogy mit rejt a vödör. Natur halas pellet található benne, nagyon magas tápanyagtartalommal, melyet imádnak az itteni halak. Az etetés másik fontos komponense a Haldorado Monster Hard Boilie 24-es méretben, nevezetesen a tonhal szúnyoglárva ízesítésű csali, mely parádésan működik az ilyen lehűlő hidegvízi horgászatok során. Nem csak a tokhalak, hanem a nagy pontyok is imádják, mi sem nagyobb bizonyíték, mint ez a közel 25 kilós példány, mely ezen a horgászaton is erre a csalira voksol. Nem semmi buké van ennek a kombónak, ez került tehát etetésre minden behúzásnál, és bizony a vizák nagyon díjazták, és meg kell említeni, hogy amikor a vizák uralják az etetést, akkor bizony más hal nem rúg labdába. Menet közben többféle csali variációt kipróbáltunk. Volt, ami jól működött, mint például a kifúrt helyi pellet kikönnyítve egy Sea Monster Pop-Up-pal. Ez is adott vizát, viszont volt egy, ami sokkal hatékonyabb volt, melyhez 2 boilie társult. Az egyik a Haldorado Monster Magnum 20-as méretű tonhalszúnyoglárva boilie, illetve a hasonlóan büdös halas ízvilágú Ronnie Rig Pop-Up 14-es méretben, nem más, mint a Sea Monster. Ennek a 2 csalinak az egyvelege adta a legszebb halainkat, illetve hát a legtöbbet. Véleményem szerint ennek oka az volt, hogy a Monster Magnum Boilie még ebben a jéghideg vízben is nagyon attraktívan dolgozott, és
nagyon hamar kapást eredményezett ez az attraktivitás. Ez került a hajszellékére, mutatom is, hogy. Jöhet először a pop-up. Kivéve a tégelyből is olyan erős, intenzív, büdös, halas, fűszeres illata van, hogy biztos vagyok benne, hogy azért ez is bejött a halaknak. Először ez kerül a fűzőtűre, majd jöhet a Magnum Boilie. Ez is egy ilyen tök jó, intenzív tónhalas illattal társul. Ez került a hajszára, így tökéletes balanszban voltak, és egy V-stopperrel fixálom az egészet, és ennyi. Nagyon egyszerű, de bomba hatékony felkínálásnak bizonyult ez, és hát neki köszönhetjük rekordvizáinkat. Az éjszaka következő kapása úgy néz ki, hogy ismét egy termetes halat hozott, és ezúttal nekem van szerencsém megküzdeni vele. Amint sikerül egy kis zsinort visszanyernem, annak a 2-3-szorosát hamar vissza is kéri. Elképesztő, hogy beleáll ez a bot. Amikor éppen a hal nem irányt vált, vagy tart valamerre, akkor olyan, mintha egy óriási bolcsúlyt húznék. Ó, ez is viza lesz. És tényleg nem egy kicsi. Sajnos egy kicsit le kellett kurtítanunk a fárasztást, mert olyan erőteljesen megiramodott ez a gyönyörű viza, és eltört oldalra, hogy okozott némi ribilliót, de szerencsére a fárasztás végén megmutathatom nektek az egyértelműen új egyéni vizarekordomat. Elképesztően jó súlyban van. Hihetetlenül nehéz, vaskos, fenséges egy hal. Ez biztos, hogy a 40 fölöttiek táborát erősíti. Érdemes megnézni itt a feje tetejét, a hátát. Egy tömör csont és vért az egész. Nehéz betelni ezzel a gyönyörű hallal, de azért ez a késő őszi éjszakai víz azért mégiscsak mocskosul hideg. Úgyhogy megmutatom még egyszer teljes gyönyörűségében, aztán engedem is útjára. Úgy érzem, hogy ő is menne már. Hihetetlen élmény ezeknek a halaknak a horgászata. Köszönöm az élményt. Szuper! Összeraktam, úgy gondolom, egy szuper kis szettet, mely nektek is jól jöhet a tokhalas horgászatok során. Mutatom is, hogy miket tartalmaz. Egy elengedhetetlen Strong Leader Line 0,55-ös méretben, mely nagyon jól jön a tokhalak fárasztása során. A Top 2 csali, mely a Megafish-en nekem működött, Monster Magnum tonhajszúnyoglárva, illetve egy Sea Monster Pop-up, egy extra erős fűzőtű,
egy mindig jól jövő stopperset, a PV-beges horgászat a hidegvízi pecák során number one, egy töltőszerszám, egy kis kanál, egy nagyméretű PV-bag, illetve még ráadás egy Fonogy norvágolló. Ezen szett kedvezményesen lehet most a tiétek, illetve, hogy még személyesebb legyen ez a kis csomag, egy dedikált fénykép is lesz a szettben, egyik szép fogásommal, egyetlen egy fénykép hátoldalán pedig egy hosszabb szöveg lesz látható, olvasható, mely nem más, mint egy meghívó egy közös horgászatra velem. Úgy gondolom, hogy érdemes élni ezzel a lehetőséggel, úgyhogy szerezzétek be ezt a remek kis szettet. Véget ért késő őszi horgászatunk Tomi barátommal itt a Megafish tavakon. Úgy gondolom, hogy nagyon intenzív és eredményes peca volt ez. Te mit gondolsz? Hát az biztos. Hát ezt a pecát azt gondolom, hogy nagyon sokáig emlegetni fogjuk, hiszen úgy érkeztünk ide, hogy szerettük volna az első vizáinkat megfogni, és ez nem hogy csak sikerült, de sorra többszörösen döntöttük meg az egyéni rekordjainkat, úgyhogy elképesztően élménydús és intenzív, meg legalább annyira fárasztó napok vannak mögöttünk ezzel a horgászattal. Így van, ez a késő őszi időjárás viszont nem hazudtolta meg magát, nagyon változékony időben volt részünk végig a horgászat alatt, volt napsütés, volt orkánszél, most pedig ez a besimult, komor, szürke idő van, igazi késő őszi, szomorkás, és folyamatosan esik az eső, viszont a halakra ez nagyon-nagyon jó hatással volt, nappal és éjjel egyaránt fogtuk a szebbnél szebb nagy vizákat, úgyhogy a halfogásra azt hiszem 100%-ban pozitívan hatott. Igen, ahogy mondani szokták, nincs rossz horgászidő, minden csak felkészülés kérdése, és szerintem mi meg is tettünk most ennek érdekében mindent, a víz pedig meghálálta nekünk. Azt gondolom, mind a kettőnk nevében mondhatom, hogy nagyon jó szívvel ajánljuk a Bajai Megafish horgásztavakat. Hogyha ti is szeretnétek hasonló élményeket és akár megfogni életetek rekordvizáját, akkor látogassatok el ide. Én nagyon bízom benne, hogy ebben a horgászfilmben sikerült olyan praktikákat mutatni, amik hasznosak lesznek számotokra ehhez. És megtiszteltek, hogyha dobtok erre a filmre egy lájkot, hogyha tetszett, és iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, ha még nem tettétek. Mi pedig folytatjuk. Legközelebb. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!